Nick Nolte, Jack, magyar hangja Farkas, és Eddie Murphy, Reggie, magyar hangja Zsolax főszereplésével bemutatjuk a 48 sör című filmet. Beszarás. Valami kölnygazdas megszerzi a pisztolyomat, és azt kiabálja a kazán előtt. Úgyhogy ahelyett, hogy a koliban lennék ágyban a barátnőimmel, és beiktatnám a lompost, szarakodhatok itt ezzel. És kutyagolhatok egy ilyen kinyalt, suvickos képű AVK-ssal. Ha nem tetszik a társaságom, nem erőltetem rád magam. Elintézem én nagy bandit egyedül. Na ne röhögtes, francokat se tudsz elintézni. Csak töketlenkedsz és kevered a szart. Csak arra vagy jó, hogy legyen ki röhögnöm. Eddig semmi hasznot se vettem. Én viszont el vagyok ragadtatva tőled. Ahhoz tényleg egy vihars, aki kell, hogy elbánjon néhány kazános kemény gyerekkel. Milyen többet tud, mint amit elmondott, és te is többet tudsz. Én pedig tudni akarom, mi a francról van szó. 3 évre kaptalak meg téged, és az óra kegyek. Nem szeretem, amilyen stílusban kérdezel. Ki a francot érdekel, hogy te mit szeret? Kaptál 3 teljes év kimenőt nyírtelekről, örülj neki és becsüld meg magad. Közönséges AVK-s vagy, és most itt parádészhatsz, MTK-snak öltözöl. Unom már ezt a szarakodást. Vagy elmondom az igazat, vagy a szart is kiverem belőle. Verekedni akar? Hát te nem vagy normális, Aracki. Na tudod mit? Tedd el a söröket, ülj be a kocsitba és gyerünk. Komolyan, nincs kedvem sörözni, nincs kedvem kiinni itt téged. Égés lenne neked is, meg a haverjaidnak is. Előre figyelmeztetlek, Molnár. Nálam nincs fair play. Te rohadt kis szar. Legalább ne a szemétbe, baszd meg! Na halljam, mit művelnek maguk itt? Semmi. Semmi gond, agráros vagy. Na persze, kezeket fel mind a ketten. Fáradt vagyok az, hogy felemeljem a kezemet. A pisztolyom és a belépőkártyám ott van a kocsin. Nézd meg, Bill! Kocsihoz. Na és mégis, mi az Isten volt ez? Kihívtak bennünket 2 nő, azzal, hogy rájuk tört 2 alak és rendőrnek adták ki maguk. Igen, mi voltunk azok. Kerestem náluk Szabó Pistit. Menjetek fel hozzájuk és nyugtassátok meg őket. Van egy jobb ötletem, menjetek el inkább ti. Más dolgunk is van, mint hogy utánatok takarítsunk. Majd holnap bemegyek a koligazgatónőhöz. Én még az éjjel. Ez vele jár a melóval. Szerencsét, hogy épp akkor jöttek a haverjaid, Aracki. Szétrugtam volna a seggedet. Aha, folytatni akarod. Csak hívd vissza a haverjaidat. Nekik köszönheted az életed. Ezt majd a rendőrségen mond a kollégáidnak. Aha, jó. Bele is írom majd a jelentésembe. Ja, azt meghiszem. Mennyivel jövök?
Egy 10-es. Mennyivel, ha leül a VT? Hogy rohadná meg? Molnár. Most aztán vagy kipakolsz, vagy itt a helyben beleverlek az aszfaltba. Tudni akarom, hogy milyen közös ügyed van neked Nagy Bandival. Az van, hogy számítok mély minden ingyen sörre már jó régóta, érted? Mennyi az? 20 rekesz sör. Érted már mi az ábra? Nem volt nyerőhúzás, hogy MTK-snak mentél a Racki. Most inkább a sörről beszélj. Egy kocsmát ittunk ki fogadásból. Nagy Bandival. De ez a pultos többet már nem tesz feljelentést. Csak aztán az egyik haver másnak is elköpte. Mit tesz Isten pont annak, aki most söröket hurcolálsz egy merci hátuljában? Aha, szóval söröt kell neki. Te aztán ritka okos faszi vagy, nem mondták még? Na jó, mennyit akarsz, mi? Na, megfelezzük. 50-50. Dehogy felezek veled. Szóval nekem nem hagynál semmit. Elvem, hogy mindenkinek érdemei szerint is. Eddig még nem érdemelték ki sem. Á, mostantól jó fiú leszek és igyekezni fogok, Aracki. Most pedig aztán mondd meg, hogy hol a sör. Az egyik kocsmában. A Borbíró téren. Helyes kolléga. Ezt felejtsd el! Nem vagyunk spankutyák, nem vagyunk cimborák, nem vagy te senkim se. És hogyha Milán meglép a sörökkel, bánni fogod, hogy beköltöztem a 404-be. Azt már most is bánom. És hol az a rohadt kocsma? Nem kell izgulni, egy tömbház alatt. Parkoló van, lófaszt. Lófaszt? Megsugok neked egy titkot, Csabika. Most hagytuk el. Na jó, és most? Most az lesz, hogy te játszod a menőt és figyeled azt a kis krimót. Én lefekszem hátul és szúnyálok egyet. A szentségit a fejed. Tudtad, hol van a sör? Egyenes ide jöhettünk volna, hogy itt várjuk. Ehhez itt koringyálok két rajt találjak egy értelmes kocsmát. Hát, ugye söröket cipelni kemény meló, Csabi. Az obsitos reggel 7-kor nyit, 3-4-kor ébresz fel, hogy időben odaérjek kávézni. Az isteni! Csabi! Mondj egy mesét! Bazd meg! Á, ez az egyik kedvencem.